azt is, hogy tehát tudom nézni, azt mondja, hogy tudja mutatni azt, hogy ez most itt mit mér. 0,0. Igen, de várj, tehát azt hiszem ez nem ampert mér, ez nem tudom mit mér. Ez itt mutatja a kimenő áramot, ez a kimenő feszültség, ez egy monitorozó funkció. Itt be tudom állítani, most a 7-esen van, most a felfutási görbéd volt? Nem, az programozni kell, tehát ez most a DC busznak a feszültsége. Akkor szépen, ja, kézi. tehát ez egy gyújtás nélkül is megy. Kurva nagy. Tehát itt a gyorsulás az, amit van programozva, egy fix gyorsulás. Ha padlót nyomsz, ha nem, az mindig annyi. Aha. Remélem nem vagy lámpalázas. Ja, mert most ez hangot is vesz. Aha. De akkor lehetetszük így diszkréten, hogyha kapaszkodnak. Tehát, mondom, a gyorsulás az, amit be van programozva. És így csodált, ugye. De körülbelül, ha már... Vigyázz, 20 pont kétszer. Majdnem megvoltak. Között dadog a GPS-on. Hova forduljak, Kilométer óra. Az nem működik. Ja. Kéne egy alábbít a... Várjál, a GPS-en előkapom. Kimenőfrekére lenne állítva, akkor látnám, hogy mennyivel megyünk. És látom, 34 km, 35. Viszont meg kell állni. Ilyenkor sem esik vissza kétszer, mert ilyenkor visszatölt. Mi? 300. Beállítottad neki a izét? Visszatöltöd? Az automatikus. Kicsit, ja. Tehát automatikus. Automatikus visszatöltöd. Amint magasabb a fordulatszám, mint amit mondasz neki, rögtön tölt. Azt mondja. Akkor visszaviszem a rekire. Tehát itt tudom nézni a kimenő fordulatszámot, nézzük a teljesítményt. Marha jó ez a visszaszámolós lámpa. Úgyhogy most a teljesítményre állítottam, és akkor majd mutatni fogja. 4 kW-ot tudunk belőle kicsikarni, tehát a freki váltó nem enged 4 kW-nál többet, mert fél, hogy leég a motor. Aha. De így is, hogyha egy kicsit tovább gyilkolom 3 kW-tal, akkor már letért a nyomorult. Nem addig, amíg megyünk, hanem amikor az első fékezésnél vagy mit. Ja? 3, 2, 1. Igen, ennél hamarabb. Tehát ez a baja, hogy ez a baja, hogy nem indul. Ja, mert 2 kW, igen, mert a teljesítmény nem egy nyomja rá, hanem itt 4-nél a lágyindításnál 3,5. Majd most már veszi visszafele. Már megyünk 31-en. Várjál, mert most közben itt 2. Várjál, most töltünk vissza 2. Most vissza, aha, mínusz előjeles. Mekkora. Öcsévednél jobb nem kell, esküszöm neked. 50 wattot. Már félelmetes még. Gázadásnál A legkisebb állóhelyzetig vége. Az a, hogy nem tudom oda tenni, mert rendesen a sebességmérőt megpróbálom így. Én hülyén üzért, mire látható lenne a izét. Szar ez a fényképezőgép. A 3 kW a gyorsítás, megyünk 35-ben, inkább úgy mondom, akkor kommentálom az eseményeket. Kurva jó. Már 40-nel megyünk, lámpától lámpáig, 2 személlyel, egyik súlyos 84 kg, hány kg volt? Olyan 60. Hát olyan 150 kg-t muskolászik szegényket, mint az önsúlyát, komoly 2,7 kW. Nem tudom mennyi fog látszódni, majd szétrögik a srácok az agyukat rajta. Ilyen filmet még úgysem csináltunk, nem erről vagyok híres. De kurva jó. Frankon, nálad már 44-en megyünk. Sokkal többet nem fog menni. 44 km, 43 a busz, hajtóbusz megelőz. Szerintem ez hibátlan. Nyikorog, mint ahogy kötelező lenne, hogy az összes autó milyen volt 95-ös évjáratig. Nem gond egyébként, mert amikor dízelmotor van benne, nem hallod már. Nem hallod a dízelmotorot. A dízel elnyom mindent. Az a baj, hogy amióta benzines, azóta. Mennyi napta van még a Twinko, tudod? A DC buszot elvigyeltem. Szoktad figyelgetni? Nem nézem, mert tudom, hogy elmegy.
átkeltük. Jó idő. Közöképpen, hogy visszaforduljunk, hogy biztosan visszaérjünk. Hát nem jöttek Perbestre, az nyilvánvaló. 100 volt. Oj, kétkeréken fordulás. 40-en. Akkor Kulverbe. visszamegyünk, a hetes menü az a feszültség. Mondjuk ez nem annyira. Hát most 271 feszültség. 271. Most ez a kijelzem a radiklásra. 267, 260. Mindez egy 41 os 60 prekiváltó. A prekiváltó úgy volt, de 45 ér vettem. De 45 év. Hibátlan szerkezet a fali. Mondjuk az új ára se olyan horror, mert 120 körül van trusztóban. De a prekiváltót mindig lehet találni. Most is már is 37-tel megyünk. Hát most már kezd menülni, de azt nézem, hogy Nem baj, majd kikurítázta a leányzó. hazahúzlak. Hát odaadom neki a piacot, és akkor majd én viszem haza, én itt lakok, nem pedig. Hát egyik vagyunk el. Hát nagyjából ennyi. Amit tud, 266 volt. az már kevés, mert Meddig bírja, meddig megy? 260-ig nem szoktam lemeríteni. Hát azt mondtam én, hogy nehéz vagyok. Nem azért, viszont tegnap is mentem vele, és nem töltöttem az együtt, mert úgy voltam vele, hogy úgyse megyünk ma. De közben már reggel elvette a barátnőm az autót. Aztán ezek És még egy 40-es forduló. Kurva jó gép. Ugye, úgy néz, hogy ez az egész 350-ből van összerakva. Amiben benne van a kocsi, az aksi, minden. Plusz a munkaidő. Hát az meg hobbi. Hova akarod most jönni téged? Ja, Pestre vissza. És itt van. Ja, Itt van srácok. Ez nem Tesco gazdaságos hűtőfilm, de a Nizer-szel jobb. És egy egyszerű üzével oldottam meg. Így kaptam. Így kaptad? Kurva jó. Hát ez meg volt már csinálva. Tilla tanár úrtól? És akkor itt van a 300 volt DC. 300 volt. Kemény. Kérd csak, mennyit lehet majd látni ebből a videóból. Hát először átadom neked. Hogy hívják rá? Ja, ott hátról nem nagyon kotorálsz, mert ott nincs... Jaj, nehogy agyon basszan 300 volt. Gyerekeket hova mered beültetni? Hát gyereket nem viszünk el. Nem csak ide. Hát ez két személyes. Ja, hogy papír szerint is két személyes. Papír szerint ez lassú jár. Ez a 4 személyes változat, de... Nekem is ilyen volt egy eladó, jobb csináltam hozzá egy 2 személyes papír. Már kezdtem félni, hogy ezt is 40-et tudjuk bevenni. Ja, hát a lendületből ugye lendület megtartásra. Te is ugye húzzak egy picit, akkor nem fogja visszatölteni? Nem, visszatölteni, de... Hazaérjél vele? Nem gond, mert itt mondom én itt a kertek alatt hazamegyek. Meg egy személlyel könnyebb. De a gázban áll emelkünk BKV-vel a Tesco parkolóig. Hallani is, amikor itt a trollibusz visszatölt. Ugyanez van a enyémnél is. A kis revárban nagyon hiányzik a visszatöltés. Azt nem tud visszatölteni? Nem, nekem még a DC motoros van nálam, mert már 2004 után jött ki az AC motoros, ami vagy 2005 után, ami visszafogta. 260 volt Tesco. Határozott 34 km/h sebességgel megyünk. Már nem gyakorlom, egyet, hogy itt emelkedő van. Meg 30-as tábla, meg nem erőt az aksi. Azt hittem, hogy ki fogja, meg kérdezte a... hogy elkibírja, mondom, hogy ide mégy meg oda, de ezek szerint lassokat fent. Vagy nagyon nyomta neki, vagy nem tudom, de... ennyire nem tudom. Kicsit töltünk vissza. Ugye visszaúlik 280 volt. Itt van a dombolja. 290. Elég szépen vissza is húzzállom. És az a vicc, hogy állóhelyzetig fékez. Állóhelyzetben, gyakorlatilag neked... Addig fékez, amíg véletlenül le nem lépek a pedálról, mert van egy mikrokapcsoló benne, és az a futásparancsot vissza lesüt. 286-ra visszajöttünk, gyere fog esni a lámpánál,
és majd valamikor 25-nél éri el a 4 Hát és kW-ot. azzal gondolom, hogy egyenlő a nyomaték is. Tehát ezért nem tudom, de egyébként hosszú a váltó, tehát most kéne bele egy rövidebb váltó, egy erősebb motor. Olvastam, hogy adtál rá. Igen, de ennyi, ez egy kicsit meg kéne csinálni, csak most szerintem a héten kész lesz a szuper kínai csodamotorom, és akkor az visszakerül bele. Gondolod, hogy jó lesz? Nem fog hozni Nem tudom, fingom nincs, megvan hozzá a vezérlő. És akkor saját vezérlővel visszarakod? Nem, vettem egy másik faltát, azt nem tudom, szimpatikus az a vezérlő, az úgy forrá éget, meg semmi védelem nincs benne. Tehát olyan, hogy egy fáziscsere esetén leégjen valami, hát az most már nem annyira. Pestieknek mutatom, hogy itt visszaszámol a lámpam, aki még nem járt, vagy nem pesti belföldi honpolgárjainknak. Sok helyen van. Miskolcon is láttam. És köszönöm neked Pesten direkt szopatják a népet ezzel, hogy izért megállítanak minket a lámpával. És már is újra Tesco parkolóba szágulunk. Jaj, zöld hullám nincs. Ezekről végigjöttem. Nekem ez zöld hullám volt. Debrecenben a piros hullám. Piros hullám, ilyen nem? Jó, mondjuk amikor nincs forgalom, akkor működik, de amint van egy kis forgalom, rögtön véget. Lehet éjszakára szokták be 50 előjének a városra. Fékezni. Igen, ugyanez van a Revánál is, hogy fékezel, és még úgy menne tovább a lendületben, meg a motor vinni, és olyan szar, hogy meg kell állni. Hát utálom én is. Nem az, hogy kigurulsz, mint egy, tudom én, akármilyen forgatónál. Na, szóval hát ez ilyen, ezt tudja, ennyi pénzért. Szerintem Igen, le hibás. van merülve, mert most már 288-nál van 12-n, 24x12. Igen, most ki van merülve az aksi sajnos. Ígérem neked legközelebb fogyózok, ha jövök Nem hozzád az. látogatóba. Egyszerűen csak sokat mentünk vele. Te ez nyílik? Jaj, nyílik ez az ajtó. A fűtőfilmet muszáj mutassam a nézőknek. Gyakorlatilag ennyiből áll a fűtőfilm, és teljesen lehúzza. Beállok oda mellé. Erre pozícionáld be. Na, be kell vinnem a sluszkulcsot. Hazadobjalak, vagy? Á, nem. Szépen megyek innen hazafelé. Hát, köszönjük Ó, szépen. nagyon szívesen. Gudu bácsi. Azért minket beszámolott. Hát a nyújtás az nem kell ahhoz, hogy menjen, ez miatt szoktak gondok lenni, hogy Ja, beakad a kormányzár, meg Szivattad már meg magad. Volt már, de hát fék van. És ilyenkor hogy kapcsolod le? Majd lekapcsol magát. Ja, magától lekapcsolod. Ja, a ventilátort lekapcsolja, most nem kapcsolgatom, amúgy itt van a high-tech kapcsoló. Na, lássuk ezt. Ott van a szuper helikopter kapcsoló. Ez a főkapcsoló, ugye? Ah. Meg nem mutass senkinek, majd Van már egy kivágjuk. Ja, ez nincs. Van már hozzá relém, csak még nem. Erre még hátulra nézzük itt. Ezzel megtámasztad az első segélydobozba? Bizonyaltak, azokat összekötöztem egy madzaggal. És akkor így közlekedik az ember a kiváltóval, hogy van hozzá ugye használat utasítás. És akkor, hogy tudjam is, hogy mit csinálok, akkor még így ki kell ezt jegyzetelni, és akkor itt van. Kurva jó, ugye volt. Esküszöm, jó, ugye volt. Így szóval, na akkor az Energy-s, mit kell, a finom hangoláshoz figyelni kell a teljesítmény tényezőt, ha kisebb érték, akkor a motor leállhat, meg mit. Kénytelen vagyok ilyennel közlekedni. Marha jó. Vagy főleg az elején, most már nem gond. Szóval összefoglalva, szerinted ennyit megér ez a játék, ugye? Hát játszani mindenképpen. Játszani mindenképpen. Köszönjük szépen a bemutatót, Budu bácsi. Üzensz valamit még a srácoknak? Jöhet bárki. Tesztelni, csak előtte fel kell tölteni az aksit. Jó van, meg le kell fogyni előtte egy kicsit. Na, szervusztok!